Erős Vár, mi Istenünk, szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket, foglaljunk helyet. Szent Háromság ünnepe után 24. vasárnap szám szerint, de a hagyomány úgy is szokta nevezni ezt a mai alkalmat, hogy az egyházi esztendő utolsó előttit megelőző vasárnap. Már a előkerülő témák, a bevezetői, a Zsoltár, az alapige is, amelyet kivételesen én választottam a többféle lehetőségből is, mind-mind a végre, de ugyanakkor a reménységre tekint. Örülünk, hogy ma a lektori szolgálatban Timi elkezdi szolgálatot, előre is köszönjük. Köszönjük Boginak a kántori szolgálatot is. Bevezető igénk a Kolossai levélből egy mondat: amikor Krisztus, ami életünk megjelenik, akkor ti is megjelentek vele egy dicsőségben. Kedves testvérek, november 24-én 15 órától egyházmegyei presbiteri nap lesz Pécsett. Célja, hogy az újabb 6 éves ciklus elején a közösségek stratégia alkotó munkájának megtervezését segítsék. Esperes úr presbiteri körlevélben kérte a jelentkezést máig. Indulás a templomkertből autókkal 14 órakor. Hálásan köszönjük gondnokainknak, Just Miklósnak és Müller Ernőnek nagy munkáját, akik a hátsó kerítés bontásával és újjáépítésével segítettek sokat gyülekezetünknek. Elmúlt vasárnapi perselypénzünk 56.360 forint volt. Bevezető énekünkkel kezdjük meg Isten tiszteletünket. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Tudass velem, Uram, életem végét, hagyd tudjam, mi mulandó vagyok. Íme arasznyivá tetted napjaimat, s életem ideje előtted, mint a semmi. Ugyan mit várhatok én még, Uram? Egyedül beléd vetem reménységem. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájunkkal. Isten színe eljárva csendesedjünk el, imádkozzunk. Hálával köszönjük, Urunk, azt a reménységet, amelyet még ezen a ködös novemberi reggelen is adsz nekünk, amit életünk végére tekintve is adsz nekünk, amit saját végességünkre, mulandóságunkra, gyarlóságunkra nézve is adsz nekünk. A te mindenek felett hatalmas, erős és irgalmas, újra kezdeni képes és akaró erődet, dicsőségedet mutatod meg. Szeretnénk most hozzád jönni, és mindazt letenni színed elé, ami terhel. Köszönjük, hogy bízhatunk benned, aki minden értelmet felülhaladó módon szeretsz, és aki képes vagy megújítani minket a te végtelen irgalmaddal. Jézus Krisztus nevében. Ámen.
Testvéreim, Isten megkönyörült rajtunk Jézus Krisztus által, akit azért küldött el, hogy minket Istenhez vezessen. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez Isten jó akarata. Hallgassuk meg most, kedves testvérek, Istenünknek azt az ószövetségi igéjét, mely egyházi rendünk szerint lekció, de választásom szerint alapige is ezen a mai napon. Megírva találjuk ezt Jobb könyvében, a 14. fejezet első versétől a következőképpen. Az asszonytól született ember rövid életű és háborúságokkal bővelkedő, mint a virág, kinyílik és elhervad, és eltűnik, mint az árnyék, és nem állandó. Még az ilyen ellen is felnyitod észemeidet, tennem magaddal törvénybe állítasz engem. Ki adhat tisztát a tisztátalanból? Senki. Nincsenek meghatározva napjai, az ő hónapjainak számát te tudod. Határt vetettél neki, amelyet nem hághat át. Fordulj el azért tőle, hogy nyugodalma legyen. Legyen napjában annyi öröme, mint egy béresnek, mert a fának van reménysége. Ha levágják, ismét kihajt, és az ő hajtásai el nem fogynak. Még ha megaggódik is a földben a gyökere, és ha elhal is a porban törzsöke. A víznek illatától kifakad, ágakat hajt, mint a csemete. De ha a férfi meghal és elterül, ha az ember kimúlik, hol van itt? Mint a víz kiapad a tóból, patak elapad, kiszárad. Úgy fekszik le az ember, és nem kél fel. Az egek elmúlásáig sem ébrednek, nem költetnek föl az ő álmukból. Vaj, ha engem a holtak országában tartanál, rejtegetnél engemet addig, amíg elmúlik a te haragod. Határt vetnél nékem, azután megemlékeznél rólam. Ha meghal az ember, vajon feltámadé? Akkor az én hadakozásom minden idejében remény lennék, míg lent elkövetkeznék az én elváltozásom. Szólítanál, és én felelnék néked, kívánkoznál a te kezednek alkotása után. De most számlálgatod az én lépéseimet, és nem nézed el az én vétkeimet. Gonoszságom egy csomóban van lepecsételve, és hozzáadod bűneimhez. Válaszul a mi Istenünk szavára valljuk meg együtt közös hitünket, mondjuk el az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szent Lélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben. Hiszem az egyetemes Anyaszent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Ámen. Foglaljunk helyet, kedves testvérek, és a jól ismert 369-es énekkel készüljünk az ige hirdetésre.
Kegyelem nékünk és békesség Istentől, ami Atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Elhangzott már, felcsendült méghozzá Károli Gáspár gyönyörű, különleges fordításában az Ószövetség ige, mely ma előttünk áll alapigeként is. Mivel annyira minden mondatában súlyos és tartalmas, hadd olvassam újra az új fordítású Biblia szava fordítása szerint, ülve hallgassuk meg újra ezeket a sorokat. Tehát Jobb könyve, 14. fejezet első verstől. Az asszonytól született ember élete rövid, tele nyugtalansággal. Kihajt, mint a virág, majd elfonnyad, árnyékként tűnik el, nem marad meg. És te még így is rossz szemmel nézed, őt is a törvény elé idézed. Van-e tiszta ember tisztátalanság nélküli? Nincs egyetlen egy sem. Ha meg vannak határozva napjai, ha számon tartott hónapjait, ha határt szabtál neki, amelyet nem léphet át, akkor légy hozzá elnéző, hogy nyugalma lehessen, még eljön a vár pihenő napja, mint a napszámosnak. Még a fának is van reménysége, ha kivágják, újból kihajt, és nem fogynak el hajtásai. Ha előregszik is gyökere a földben, ha elhal is a porban a csonkja, a víz illatától kihajt, ágakat hoz, mint a facsemete. De a férfi meghal, oda van egészen. Ha kimúlik az ember, hová lesz? Kifogyhat a víz a tóból, a folyó kiapadhat, sőt ki is száradhat. De az ember nem kell föl, ha egyszer lefeküdt. Az egek elmúltáig sem ébrednek föl, nem serkennek föl alvásukból. Bárcsak elrejtenél a holtak hazájában, ott rejtegetnél haragod elmúltáig. Kiszabnád időmet, azután újra gondolnál rám. Ha meghal a férfiú, életre kelhet-e? Akkor egész küzdelmes életemen át is tudnék várni, még csak a fordulat be nem következik. Szólnál hozzám, és én válaszolnék. Kívánkoznál kezed alkotása után. Akkor még lépteimre is vigyáznál, de nem tartanád számon vétkemet. Lepecsételt zsákban volna minden vétkem, bűneimet pedig eltörölnéd. Kedves testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban fájdalmasan szép néhány sor, egy gyönyörű imádság ez, egy nagyon őszinte fohász az Ószövetség mélyéből, Jobb könyvéből. Az a különleges benne, hogy olyan ízigvéri emberi. És ugye el is csodálkozhatnánk, hogy hát ez Isten üzenete, hiszen itt egy ószövetségi hős panaszkodik a nagy szenvedések közepette. És mégis erre csodálkozunk rá, ez a kettős természet ennek a néhány sornak. Ízig-vérig emberi, Jobb fohásza. És mégis, mivel a Bibliánk része, Istentől ihletett ima ez, benne valahogy különleges módon kibontakozódik a mi Istenünk üzenete is. Hadd kezdjem azzal, hogy Jobb könyve számomra olyan különleges élmény. Gyermekkoromban, sőt kamaszkoromban sem találkoztam vele. Először, hogy igazán akkor érintett meg, amikor egyetemista voltam, még Szegedre jártam. Egy igéhirdetés során az ottani lelkésznő tartott egy esti istentiszteletet, egy olyan alapige kapcsán, mely Jobb egy fohászát idézte. Nem tudom pontosan felidézni már az igéhirdetés egyes pontjait, arra viszont tisztán emlékszem arra az üzenetre, hogy a lelkésznő valami hallatlan hitelet és lelkesítő módon arra biztatott minket igéhallgatókat. Csodálkozzunk rá Jobb könyvének egyik különleges kincsére. Szabad Istennek elmondani a mi panaszainkat. Nekünk nem olyan urunk van, aki, mint valami diktátor, tőlünk távol a magaslati trónuson ül, és el akar hallgattatni minket, valahányszor próbálnánk a szánkra venni az általunk érthetetlen, vagy esetleg gyötrelmes dolgunkat, ha panaszunk van a dolgok ellen, a saját életünk ellen, vagy esetleg őt magát nem értjük. Nekünk olyan Istenünk van, aki megengedi, hogy kiboruljunk előtte, hogy elmondjuk neki végtelen fájdalmunkat. Megengedi ezt, hogyha mi hajlandóak vagyunk meghallgatni a választ, akkor még azt a csodát is átéljük, hogy még szava is van hozzánk. Szép lassan kibontakoztatja terveit, a kellő időben megadja a kellő válaszokat. Jobb könyve olyan sokrétű üzenetet hordoz, de talán az egyik alapvető ez. Elmondhatjuk életünk fájdalmait a mi életünk urának. És ő van annyira irgalmas,
hogy meghallgatja panaszunkat, és a kellő időben feltárja a maga titkait. Azt szokták mondani, hogy Jób könyve valószínűleg a Szentírás legrégebben ihletett irata. Vagyis azt lehetne mondani, hogy amikor az Úristen elhatározta, hogy az ő igéjén keresztül megmutatja az ő szívének titkát, az emberre néző akaratát, hatalmas ívű tervét, akkor az első üzenet Jób könyve volt. Először nem is foglalták írásba, csak úgy szájról szájra terjedt az a gyönyörűséges könyvének minden mondata, aztán leírattatott, de a legrégebbi kijelentés. És biztos érezzük, hogy így is van. Valahogy Jób fohászában, az eseményekben valóban olyan korai, még kicsit olyan homályosnak tűnő, olyan nagyon vázlatos az az Isten arc, amely aztán később kibontakozódik sorban az Ószövetség 100 és 100 történetén, lapjain keresztül, de elsősorban és végső kép magában az Új Szövetségben és a mi Krisztusunkban. Van a kinyilatkoztatásnak is egy ilyen gyönyörűséges íve, és a kezdő lépcső éppen Jób könyve. Úgyhogy egy picit arra is rácsodálkozhatunk ma, hogy mi is megfogalmazhatjuk panaszunkat Jóbbal együtt, de furcsa kimondani, talán jobban érthetjük Isten, mint maga Jób. Már több mindent kaptunk válaszként, már több minden kibontakozódott a történelemben, több minden leíratatott a kinyilatkoztatásban, mint amit Jób ismerhetett. Mi még világosabban láthatjuk Isten válaszát. Jób könyve talán legtöbbünk számára ismerős, bár talán régen olvastuk, hadd elevenítsen fel, hogy mielőtt a 14. fejezethez érnénk, a könyv olvasása közben úgy, jön egyik szörnyű csapás a másik után. Nem akarnám részletezni, csak úgy emlékeztetőül mondom, Jób, aki igaz emberként él, és gyönyörűséges élete van, sok gyermekkel, egy működő jó gazdasággal, egyszer csak elkezdi kapni a szörnyűbbnél szörnyűbb híreket, csapások sora, oda a marhák, a juhok sokasága, a tevék. Aztán kezdi veszíteni az emberét, szolgálók, pásztorok haláláról jön a hír, és végül jön a legfőbb csapás, gyermekeinek halálhírét hozzák neki. Megdöbbentő számunkra, a Biblia olvasók számára, hogy Jób válasza erre ez. Mezítelen jöttem ki anyám méhéből, mezítelen is megyek el, az Úr adta, az Úr vette el, áldott legyen az Úr neve. Aztán jön, ha nem is súlyosabb csapás, mert ennél talán nem lehet az, de mégis valahogy fokozódik a szenvedés, maga Jób is megbetegszik. Mindenét elveszíti, és fekélyekkel tele ott ül a porban, és cserépedényekkel vakarja magát. Akkor már felesége is valahogy oda kúszik mellé, és azt mondja, hogy tagadd meg Istent, és hallj meg, legyen vége a szenvedésnek. Jób nem hajlandó ezt megtenni. Már nincs más eszköze, már nincs más szava, de elmondja ezt az imádságot. Nem tagadja meg Istent. Még végtelen fájdalmában, még értetlensége közepette is ahhoz ragaszkodok, aki életének ura. Elpanaszolja neki mindazt, ami szívén van, amit átél. Ez az egész imádság egy olyan Jób történetére jellemző, de azt hiszem azt mondhatjuk, hogy úgy az emberi életre jellemző képsorokkal van tele. Panasz a sokféle szenvedésről a mi életünk ura felé. Nagyon különleges számomra olvasni ezt az imádságot. Az egészen határozott képekben, egészen konkrét kifejezésekben, amelyeket Jób használ. Feltűnik a Bibliának később erre rímelő, Istentől jövő válasza. És én ezt szeretném a kedves testvérekkel megosztani. Van egy alapvető kérdése Jób könyvének és ennek az imádságnak is. Van-e valami a vég után? Amikor a fát kivágták, még abból is sarjadhat egy kis hajtás. De az ember életben mintha így lenne, hogyha a szenvedés által vége van valaminek, van-e folytatás? Ha elrontottam, bűneim miatt elrontottam valamit, azután van-e folytatás? Ha az élet elmúlik, azután van-e folytatás? A fának van reménysége, még a tönkből is kihajt egy új élet, de velünk az emberrel mi van? A bűneinkkel, a szenvedéseinkben, és főleg az életünk végére nézve. Van valami új a végesség után?
És hogy megfogalmazza Jobb a maga fájó, panaszos kérdéseit a konkrét képekben és használt kifejezésekben megdöbbentő módon úgy rímel, benne visszhangzik úgy előre Isten neki adott válasza. Most csak, hogy a teljesség igénye nélkül, kedves testvérek, nézzük meg, milyen válaszokat adott a mi Istenünk Jobbnak. Jó néhányat ő személyesen a földi életében nem, csak az örökkévalóságban hallhatott meg, de mi a bibliaolvasók Jobb imádságára válaszként azonosíthatjuk ezeket a különleges isteni üzeneteket. Néhány kifejezést hadd ragadjak ki ebből a ma előttünk álló textusból, az ószövetségi hős fohászából. Még a fának is van reménysége, ha kivágják, újból kihajt. Van hajtás, de van valóban új hajtás a véges emberi életből? Ez a hajtás, ez a sári kifejezés biztos ismerős a kedves testvéreknek. Hamarosan, majd néhány hét múlva advent lesz, és ilyenkor szoktuk idézni azt az igét, ami nekem rögtön eszembe jutott itt, Jobb panaszos fohásza kapcsán. Emlékszünk? Ézsaiás 11-ben ezt olvassuk, adventben majd elő is kerül. Vesszőszál hajt ki Isai törzsökéből, hajtás sarjad gyökereiről. Az Úr lelke nyugszik rajta, a bölcsesség és értelem lelke, a tanács és erő lelke, az Úr ismeretének és félelmének lelke. Az eljövendő messiásról szól így Ézsaiáson keresztül Isten. Isai, Dávid apjának család ágából jön egy sarj, héberül Nazer, ahogy mi szoktuk nevezni, a názáreti. Jobb kérdésére, panaszos fohászára, mintha az egyik legalapvetőbb isteni válasz, a kinyilatkoztatás lapjai során, mintha ez bontakozódna ki. Van sarj, van új hajtás, drága barátom Jobb. Jön majd. Úgy hívják, hogy názáreti. Van folytatás a végesség után. Van újrakezdés a nyomorúság a bűn ellenére is. Egy másik kiragadott néhány szó Jobb panaszos fohászából. Nem tartanád számon vétkemet, lepecsételt zsákban volna minden vétkem, bűneimet pedig eltörölnéd. Felsóhajt vágyában Jobb, bárcsak ez megtörténne. Bárcsak valahogy hírt kapnék arról, hogy lehet ezt tenni az én bűneimmel. Én magam nem tudom megtenni. Mert bármit követtem el, lehet, hogy próbálom valami belső lelki technikával ezt úgy elfedni, elnyomni magamban. Úgy csinálok mások előtt is, mintha nem emlékeznék rá, de tudom, hogy van, nem múlik el. Főleg a te igazságos szemed elől, hát ki tudná eltörölni. Bárcsak lenne majd egy olyan idő, bárcsak lenne egy olyan lehetőség, hogy én megnyugodhassak, nagyot sóhajtassak, és azt mondom, nem tartott számon vétkemet. Lepecsételt zsákban van minden vétkem, sőt eltörlött bűnömet. Ugye rögtön érezzük, hogy hányféle módon válaszolt erre az ősi vágyra, Jobb kérésére Isten a kijelentés során. Csak egyet hadd idézzek, mondjuk Ézsaiás 43-ból. Én az Úr vagyok az, aki eltörlöm álnokságodat önmagamért, és vétkeidre többé nem emlékezem. És hogy ebből a sarjból egy különös fa is lett, a keresztfa, ez megemlékeztette a Jobb módján Isten kérdező embert. Igenis van egy fordulópont, egy új kezdet, nagypéntek keresztje. Ő benne, ebben a keresztben, az áldozatban bízva van bűnöknek rendezése. Nem emlékszik Isten arra, amit oda letettünk annak a tövében. Egy harmadik kifejezés, kiszabnád időmet, azután újra gondolnál rám. Azt hiszem, hogy nagyon ősi vágyunk ez, csak ne legyek elfelejtve. Az én szeretteim gondoljanak rám, emlékezzenek rám. Itt éltemben, s holtomban is. Jobb úgy az égre tekint, és azt mondja, hogy Uram, lehet, hogy majd végem lesz, mint ennek a kivágott fatöngnek, de bárcsak azért te számon tartanál, gondolnál rám. A sokféle, később az évtizedek, évszázadok során erre válaszként született igéből csak egyet hadd emeljek ki, amikor ezt mondja Isten. Hát megfeledkezik egy csecsemőjéről az anya.
Nem könyörülem éhe gyermekén. Ha mások megfeledkeznének is, én nem feledkezzem meg róla, tenyerembe véstelek. Milyen különleges emberi ez a 4. gondolat, amikor azt mondja, kívánkoznál kezed alkotása után. Ez olyan nagyon személyes és olyan érzelmekkel áthatott. Nem csak arra kérni Jobb Istent, hogy tarts számon, a memóriádban legyek egy adat, hanem hogy ilyen legyen a viszonyod hozzám, hogy kívánkoznál utánam. Milyen sokféleképpen válaszolt erre Isten. Néhány száz évvel Jobb után ihletett Zsoltára Dávidnak a 18. ezt mondja, az Úr az én támaszom, tágas térre vitt ki engem, megmentett, mert gyönyörködik bennem. Isten ilyen szavakba mutatja be meg, hogy nem csak adat vagyunk az ő végtelen memóriájában, hanem vágyakozik utánunk. Ilyen szenvedélyesen tekint ránk, gyönyörködik bennünk. Milyen fájdalmas sóhaj ez az 5. Hogy nyugalma lehessen, mondja a zaklatott életű Jobb, azt kívánja, hogy az embernek nyugalma lehessen, még eljön a várt pihenő napja, mint a napszámosnak. Meggyötört lelkiismeretében, életében Jobb arra vágyakozik, bárcsak lenne olyan nyugtom legalább, mint a napszámosnak van, amikor a pihenő óráján van. De mintha örök nyugtalanságra lennék ítélve. Uram, lehetséges olyan állapot, amikor úgy lehetek színed előtt, hogy nem kell izgulnom, nem kell rettegnem, nem kell félnem, mert pihenő idejét töltő szolga, vagy esetleg még annál is jobb pozícióba vagyok. Nem mondalak többé titeket szolgálnak, mert a szolga nem tudja, mit tesz az Ura, mondja Jézusunk János evangéliumában. Titeket azonban barátaimnak mondalak, mert mindazt, amit hallottam az én atyámtól, tudtul adtam nektek. Sokkal többek vagyunk, mint napszámos. Még a napszámosnak is van nyugalma, ami Jézuson meg azt ígéri, hogy barátai vagyunk. Pál mondja a római levélben, nem a szolgasság lelkét kaptátok, hogy ismét féljetek, hanem a fiúság lelkét, aki által kiáltjuk, Abbá, Atya. Szólnál hozzám, és én válaszolnék. Megint csak ez a személyes kapcsolat, erre vágyódik Jobb. Vége talán, mint annak a kivágott fatömnek az életemnek. De én arra vágyom, hogy számon tarts, vágyakozz utánam, elfedezz a bűneimet, és hogy megszólíts, hogy újra halljam, még halálomban is a hangodat. Milyen gyönyörűséges válasza Istennek, nem is úgy szavakban, hanem egy egész cselekményben, egy történetben körvonalazódik János evangéliumában. Emlékszünk, amikor megváltó úrunk kapja a hírt, fenn van valahol északon Galileában, kapja a hírt, hogy barátja Lázár meghalt. Mire leér a déli országrészben, már 4. napja halott Lázár. Elkezd sírni Máriával, Mártával, az ott lévő gyászolókkal együtt, elkezd sírni a mi Urunk. De odaáll Lázár sírja elé. És mit csinál? Szól hozzá. A halálában fekvő Lázárt szólítja. Lázár, jöjj ki! Ezt vágyta Jobb. Bár azt gondolta, lehetetlen. Lehetséges, hogy Isten még mikor halálban fekszem, akkor is képes megszólítani, és szava majd feléleszt engem. Oly sokféle módon, de például ez a történet erre ad választ. Jézusban megtestesül ez a válasz. Lázár, drága halott barátom, jöjj ki! Újra életet ajándékozok neked. De hát ott az utolsó részlet a sok tartalmas mondat között, amit most szeretnék idézni a testvéreknek. Végül is Jobb azért legbenső, legvégsőbb kérdése az, hogy van-e élet a halál után. Ha meghal a férfiú, az ember, életre kelhet-e? Mert ha igen, akkor egész küzdelmes életemen át is tudnék várni, még csak a fordulat be nem következik. Úgy várja a választ Jobb, de ez feszül benne. Uram, ha tudnám, hogy nem csak ennyi az élet, hanem hogy van folytatás, mert te számon tartasz, eltörlöd vétkemet, vágyakozol utána, meg fogsz szólítani, visszahívsz majd az életbe. Ha tudom, hogy van folytatás, akkor kibírom, akkor van reménységem. Van folytatás, Uram?
Jobb számára ez kérdés, megkapja a Szentlélektől persze a történet végén ezt a választ, amiben úgy megnyugszik. De számunkra olyan még egyértelműbb, még határozottabban körvonalazódó Isten válasza. Mert ahogy az Atya feltámasztja a halottakat és életre kelti őket, hogy a Fiú is életre kelti azokat, akiket akar. Én vagyok a feltámadás és az élet, aki hisz én bennem, ha meghal is él. Jézus szavai ezek. És Jézus tette. Igaz, nagyon messze vagyunk az egyházi esztendő tekintetében, most még az év végén vagyunk, de fél évvel ezelőtt húsvétkor ennek örültünk. Ott állnak a gyászoló, haláltól rettegő tanítványok bezárkózva egy jeruzsálemi felső szobában, egyszer csak elébük többen az élet. Békesség nektek, mondja. Ez a mondat, ez a jelenet válasz Jobb kérdésére, az örök emberi kérdésre. Van a kivágott tönkből, van hajtás, új sarj, új élet, feltámadás, bűnbocsánat, örök élet. És ha ez így van, Jobb és minden Jobbból származó, vagy lelki értelemben jobban rokon ember, akkor tudsz majd küzdeni, mert van remény. Kedves testvérek, a Szentírás úgy tudjuk egyik legrégebben született irata, felteszi ezeket az őszinte kérdéseket. A Szentírás azután megszülető, kibontakozódó kinyilatkoztatása pedig szépen sorba megadja a válaszokat. És talán a legutolsóként ihletett, legutolsóként született bibliairatból, a Jelenések könyvéből hadd idézzek még egy részt. Kicsit olyan, mintha tényleg személyesen Jobbnak szólna. Ott János látjuk ebben a jelenetben, ahogy a feltámadott Úrral találkozik, és ő mint egy holt, már hogy tudnék János, mint egy halott hirtelen a földre esik, de akkor azt éli át, hogy a feltámadott Úr ráteszi Jobbját, és ezt mondja, ne félj. Én vagyok az első és az utolsó és az élő. Halott voltam, de íme élek örökkön örökké. Nálam vannak a halál és a pokol kulcsai. Ahogy Jobbnak, nekünk főleg legyen vigasztaló válasz ez. Az orgonaszó kísérte, csendben fogalmazzuk meg belső fohászainkat. Kegyelmes mennyei Atyánk az Úr Jézus Krisztus által. Hálával köszönjük azt a reménységet, amelyet lelki rokonunk, ősatyánk, az ószövetségi Jobb számára adtál. És csodáljuk azt, hogy a számunkra adott válaszod még határozottabb, még jobban látjuk körvonalazódni a Te Krisztusodban, Urunk, a Te végső reménységedet. Köszönjük, hogy mi ilyen időben élhetünk. Köszönjük, hogy mi ennek a kinyilatkoztatásnak a birtokában vagyunk, hogy ez a miénk. Arra kérünk, hogy erősíts szívünket, amikor most a téli pihenőre készülő, elmúló természetre figyelve, a halállal, az egyházi esztendő végével, eljövendő ítélettel foglalkozunk. Ébresz minket, erősíts hitünkben. Urunk, hadd hozzuk eléd minden szerettünket, családtagjainkat, jó egészségnek örvendőket és betegség terhe alatt roskadozókat. Hadd hozzuk eléd gyermekeinket, az ifjakat, időseket. Könyörgünk egész gyülekezetünkért, Anya Szent Egyházunkért, városunk minden lakójáért, drága népünkért. Kérünk, Urunk, hallgass meg minket, amikor most közös fohászunkkal fordulunk hozzád. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól,
mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Végezetül vegyük az áldást. Istennek népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő arcát te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő szent arcát te feléd, s adjon neked békességet.